Jó estét, sziasztok! Hát ez a 6 óra, ez korán van, mi? Hát mert szépen megszokjuk, hogy a kezdés 6 órakor lesz. És hát én azt gondolom, hogy nagyon érdekes és izgalmas esténk lesz. Sok minden vár még ránk, úgyhogy el kell, hogy kezdjük. Kezdjük egy imádsággal. Édesatyám, hálát adunk neked. Köszönjük, hogy te vagy az Úr, az Isten. Köszönjük ezt a mai estét. Arra kérünk, hogy jöjj és jelenj meg itt, Uram. Szeretnénk hálát adni és imádni téged. Szeretnénk elmerülni a te szépségedben. És szólj hozzánk ma a tanításon, a dicsőítésen, a közösségen keresztül. Szabadítsál fel minket, vedd le a terheinket. Szolgálj felénk, mosd meg a lábainkat. Gyógyítsd be a sebeinket, és vigasztalj minket. Szükségünk van rád. Olyan sok minden van most is a szívünkben. Szeretnénk letenni eléd. Azt mondani, hogy tiéd a szívünk, tiéd az életünk. Te vagy a megváltónk, az Istenünk. Jézus drága nevében. Amen. Amen. És akkor szeretném megkérni a mai estének az első fellépőjét, hogy ha lehet, akkor jöjjenek elő a színpadra. És tapsoljuk is meg őket, mindannyian tudjuk, hogy kik ők. Kübler Dani lesz az első fellépés, a mai este folyamán még más meglepetés is lesz. És azt tudom mondani, hogy egy igazi kegyelmi állapot van. Egyszer ritkán van olyan, hogy három ilyen híres és mégis kedves előadó művész van közöttünk, és aki fel is lép, és ma vendégtanítónk is lesz, úgyhogy fogadjuk nagy szeretettel őket, és tapsoljuk meg. Sziasztok! Felkészült mindenki? Mindenkit név szerint köszöntök. Mehetünk. Hogy van? Azt mondjuk, hogy mindjárt kezdjük. Megint indul a ház, de nem a bakter. Csak rám figyel, az öt meg a hat ker. Szeged rókus helyett kerülett a hetedik, de itt is olyan rappelünk, hogy szemed kikerekedik. Égben a láz, robban a ház, a srác majd mindent megmagyaráz. Aki Kübler Dani koncertre jött, az benézte. Köszönjük. Ez volt, ez csak egy vicc volt, nem sikerült annyira, mert nem nevettetek. Szóval, hogy ez nem Kübler Dani koncert lesz, ez a ti szerencsétek, hanem keresztkérdés. Kérem a gyöngyvirágot, hogy jöjjön. Ez lett volna, hogyha Kübler Dani koncert lenne, ilyen rap, meg ilyen monoton, meg izé, de most popzene lesz. Elhoztunk, hú, éljen a popzene! Kezdjük is egy Kovács Kati feldolgozással, mert nagyon szeretjük Kovács Katit, az Édes Kisfiam című számát is, de ez egy másik lesz, van jó minden rosszban. Ezt a nánát megtanuljuk, majd a végén énekeljük, oké? Nána, nána. Menni fog, szerintem igen. Belőlem nem lesz láger, meg lélekdonor. Mosolyog hétfőn, itt a kép nem komor. A halálnak vége, itt élet honol. Ha nem nézze jobbra, majd a hív elsodor. Honorálnak, de ez nem pénzbeni, mégis több, mint bárki elképzeli. Ó, ment a felvételi, mert megírta más. Remélem nálad is érvényesül a felírtatás. Ez nem beiktatás, avatás vagy avatar. Nem állít meg az ivatar, a ravatal, a sötét erő. Hazavar, hazaver, a baráti seregek hada nyer. Csak emiatt ez az alapelvem, róla beszélek, érdes anyanyelven. És ő megoldja, ha túl nagy az ego, a talpamba áll majd a két kicsi legó. Amikor a lelked komor, semmihez nincs kedved. Örömöd nem leled sehol, s kedvesed is elment. Már nagyon nehéz a szíved, felhő szállt az égre. Nyisd ki mégis jól a szemed, rátalálsz a fényre. Mert van jó minden rosszban, ha nem látod, nézd körül jobban. Van jó minden rosszban, lesz boldog esőben vagy van. Van jó minden rosszban, ha nem látod, nézd körül jobban. Van jó minden rosszban, lesz boldog esőben vagy van.
kerül az ég. Mert tudod, minden rosszban van jó, és minden jóban van rossz. Mindegy, kinél bankolsz, mennyiért tankolsz, mennyiért váltasz, valutát áltatsz, körülötted élő embereket. Na válasz, a veled élő történelem merre tart éppen, az nem dőlt el régen, a döntés a kézben, az én létem olyan, mint egy óriás kerék, de mielőtt becsapódok, mindig van, ki közben ép. Te se vagy töltelék, statiszta, sallang, valakinek szeme fénye, szerintem ez alhang. Csak nézz körül jobban, a felismerés robban. A dolgok nagy része nem alap, hogy ott van. Nem alap, hogy nézel, nem alap, hogy érzel. Nem alap, hogy bekötik a sebeit, ha vérzel. Ez a kötszerhez semmi szükségvényre. Onnan fogod tudni majd, hogy rátalálsz a fényre. Tudom jól, hogy vannak napok, melyek lassan múlnak. Van az úgy, hogy nem is tudod, mi haszna az útnak. Nem figyelsz a jóra, szépre, azt hiszed, hogy nincsen. Pedig csak nem veszed észre, ezért szürke minden. Van jó minden rosszban, ha nem látod, nézd körül jobban. Van jó minden rosszban, lehetsz boldog esőben vagy. Van jó minden rosszban, ha nem látod, nézd körül jobban. Van jó minden rosszban, lehetsz boldog. Most éneklünk, jó? Na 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 Esőben fagyban, mert van jó minden rosszban, ha nem látod, nézd körül jobban. Nézd körül jobban. Van jó minden rosszban, lehet boldog esőben fagyban. Lehet boldog esőben fagyban. Lehet boldog esőben fagyban. Köszönjük szépen. Ez ilyen bemelegítés volt. Elég gyengén énekeltetek, kicsit szomorú vagyok. Lesz lehetőség, most minden, csak ilyen interaktív nótákat hoztunk, ezt a hármat mindjárt a felén túl leszünk, de hogy a következőben rappelni kell, aki már járt itt Keresztkérdés koncerten, az már biztos rappelt, úgy van, hogy nem erőt fitoktat, titokba hitoktat, vigyázz az érték, könnyen kikophat nálad, és azért füled hegyez jól, mert ez most nem... Hoppá! Neked szó, ezt kell mondani, jó? Még egyszer megpróbáljuk, hangosan, erősen rappelünk. A kezdő rap az a kiabálás, tehát ez mindenkinek megy, jó? Mert ez most nem... El kell mondanom azt a poént, amit mindig, hogy ennél tényleg a csetényi református nyugdíjas hölgyek hangosabban kiabálják. Tehát egy kicsit próbáljuk újra, jó? Nálad is ezért fület hegyez jól, mert ez most nem... Még egyszer meg kell. Ezért füled hegyez jól, mert ez most nem... Neked szól! Próbáljuk meg. Nem neked, neked szól. Stopita nálam, én kezdem. Lehet, hogy ismétlem magam, de ez nem spam. Hallgatod ezren, egyedül hárman bátran, mondjuk a kereszkával párban. Mikor az életedről borul a burok, vagy a nyakad körül szorul a hurok. Sruc politika megy az aszfalton, én is azt tartom, ez nem sokra vezet. Ez nem neked szó, bár még mindig mondom, milyen érzés, mikor a falakat bontom, milyen az, mikor probléma gyötör. Kerékvágásban megakaszt egy gödör, de van, aki helyreállít, új ötleteket szállít. Az életembe fényt, az nem csak ámít. Sokak szerint kétszer képzett, de téged is elér a végzet. Figyelj, nem erőt fitoktat, titokba hitoktat, vigyázz az érték. Könnyű kikophat nálad, és ezért füled hegyez jól, mert ez most nem... Nem erőt fitoktat, titokba hitoktat, vigyázz az érték. Könnyű kikophat nálad, és ezért füled hegyez jól, mert ez most nem... Nem neked, nem neked, nem neked, neked szól. Nem neked, nem neked, nem neked, neked szól. Oh, oh, nem neked, nem neked, nem neked, neked szól. Nem neked, nem neked, nem neked, neked szól. Oh, oh.
Van kinek ott számít, épüljön palotta. Nekem bőven elég, hogy a kezemen kaloda nincsen. Hallod a kincsem, van aki számon tartja, minden tincsem. Hajam szállas a görbül, emellett eltörpül, minden mi bántana, mély bele rántana. Vagy csak rántani próbál? A szakadék fölött a levegőbe lóvál, de megtart a kötél a heveder, mikor két nap közt a Dani lehever, nyugodtan alszom, fejem alatt pár nap felettetett, amit mondtunk, az nem felettett a kategória, meg a futottak még az igazságból, soha nem elég, minket ez hajt, érted, táplál, és emiatt mondunk többet, ha várnál, nem erőt ritoktat, titokba hitoktat, vigyázz az érték, könnyű kikopat nálad, és ezért fület hegyez jól, mert ez most nem... Nem erőt hitoktat, titokba hitoktat, vigyázz az érték, könnye kikoppat nálad, és ezért fület hegyez jól, mert ez most nem... Nem neked, nem neked, ennél lehet hangosabban is mondani, hogy neked szól. Nem neked, nem neked, mert ez most nem... Neked szól, oh-oh, nem neked, nem neked, nem neked, neked szól. Nem neked, nem neked, nem neked, neked szól, oh-oh. Ne hagyd el a hazád, ne hagyd el a házat, a reszket a tested, bért meg a lázad, a Dani nem lázad, csak társad, ami normákat táncol, ez a látszat. Könnyező szemmel nem sokat láthatsz, tiszta a horizont, rajta a gázmaz. Tudom, mit a származik, minden mi gáz, vele vigyázz, csak arra játszik, hogy hibáz. Kivársz, hogy én tudsz rögtön, a szengemet öntöm, az aradi helyett a köröndön. Öndön, tiszik vagy vezet, dobd a magasban mind a két kezed. Rémik a srác már valahonnan, körülötte rémek, hadd a robban. Mindegy, hogy milyen alakod van, te csak elhúzunk egybe vagy darabokban. Mert nem erőt jutottad, titokba hitoktat, vigyázz az érték. Könnyű kikopat nálad, és ezért fölött hegyezd jól, mert ez most... Merőt jutottad, titokba hitoktat, vigyázz az érték. Könnyű kikopat nálad, és ezért fölött hegyezd jól, mert ez most... Nem neked, nem neked, nem neked, neked szól. Ez nem neked, nem neked, nem neked. Ó, mert ez most nem neked szól. Ó, nem neked, nem neked. Nem neked, neked szó. Ez nem. Nem neked. Ez nem. Nem neked. Ez nem. Nem neked, neked szó. Oh, oh. Kezdtek belejönni. De még mindig nem volt az igazi. Ez ilyen vasárnap este fáradtság, vagy ez még mindig nem elég pop, vagy nem tudom. De ez pop, ez tényleg pop. Ennél popabb nem lesz. Rendben van? Jó. Tehát... Az utolsó számhoz érkeztünk, oh. És hogy de remek előadók jönnek utánunk. Nagy megtiszteltetés velük egy színpadon fellépni. Viszont az utolsó szám előtt elmondok két dolgot. Egyrészt mi általában like-ért lépünk föl. Tehát az van, hogy most 460 like-nál jár a keresztkérdés, az elég kevés egyébként. Tehát az egyik vokalistánknak önmagában van több, mint nekünk, ciki. Ezért szeretném, hogyha majd mindenki, aki hazamegy, rákeres keresztkérdés, lájkolja, jó? Semmi más dolog nincs, nem kell olvasgatni, nézni, csak a lájk. Ennyi számít. Jó? Szeretnék a koncert után 500 fölé menni, remélem menni fog. Lesz itt 40 ember, aki megszám. Jó, köszönöm. A másik dolog pedig, hogy azért fontos, hogy ezt szedjétek, mert hogy nem sokára, azaz augusztus 2-án valahol meg fog jelenni egy 6 számos EP, amin ezek a számok ezekben a hangszerelésekben lesznek rajta. Azért 6 számos a lemez, mert az a címe, hogy félig üres. És annyit mondhatok, hogyha lesz érdeklődés, meg szeretni fogjátok, akkor lesz félig tele is, de hogy most ennyit tudunk ígérni. És ennek az utolsó száma, a húzó száma az lesz, hogy szívedbe, szívedbe. Ki ismeri? Nagyon jó, nem fogjuk megtanítani. Jó, éneklitek velünk. Oké, okay, szívedbe, szívedbe. Mehet. És most majd tapsolni szeretném. Lesz egy rész, amikor mindenki fog negyedeket tapsolni. Nagyon egyszerű. Jó? B! Na te voltál-e, mert én voltam, ne csodálkozz, előre szóltam, hogy vagyok leszek, és voltam, dalt hangoltam a nevem, mégsem a Wolfgang gyűrűm is van, támad a gollam, serceg a tollam, ezt nem bemagoltam, ezrek a sorban, fedve csadorban, bárcsan állok meg a csatasorban, olyan korban, ami darabokban, nővé váltok, maradok man, a maradi vértanúk maradéka, a fényt a kezemben nem rejti béka, a tűz mortaléka, minden hibám, ez lehetetlen, mit ibzen a viván, ez lehetetlen, mégis tény, hogy az alagútban vezet végig a fény. Voltál már víz közepén szomjas, vagy a hegynek a tetején? Ma
Jártál le már alagútban a felhők között, mikor valami apró csoda hova? Szívedbe költözött. Szívedbe, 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 hova, hova? Szívedbe, szívedbe, szívedbe költözött. Na gyerünk együtt! Szívedbe, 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 hova, hova? Szívedbe, szívedbe, szívedbe költözött. Ez az apró csoda, csak úgy jött, látod, felfordította az egész világot. De amit látok, az nem negatív, hanem inverzében. Ki lesz részem a következő verzében? Én érzem, én rappel kezdtem, rappel végzem. Ez több, mint vérzem, több, mint a kezdet. Én várok, te szólj, ha befejezted. Adódik egy tiszta pillanat, és repül a töltény. Ne véd magad, repül a töltény. A lelked így halad, az beléd ragad, nem őrzi hét lakat. Egy év alatt készül-e három számom a víz közepén. A számom látom, hegy tetején, meg underground. Rand, ez a csoda elfújt minden hibát. Voltál már víz közepén szomjas, vagy a hegynek a tetején, magad alatt. Magad alatt, magad alatt. Jártál már alagútban a felhők között, mikor valami hova? Apró csoda. Hova? Gyerünk együtt! Hogy? Szívedbe, szívedbe. Hova, hova? Szívedbe, szívedbe. Hova? Szívedbe, szívedbe. Hova? Szívedbe költözött. Szívedbe, szívedbe. Szívedbe, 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 minden, szívedbe, jó? Költözött. Lemez játszom dupla V, na még egyszer! Most jött a fiúj. Szívedbe, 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 szívedbe. Jó, csak ez az oldal, mutassuk meg nekik. Szívedbe, szívedbe. Kezd jó lenni. És ti is bekapcsolódhatok, nézzük. Szívedbe, szívedbe. Hova? Hova, hova? Hova, hova? Oda költözött, igen. Na és akkor együtt, még kétszer, hogy megragadjon. Na gyerünk! Hey! Szívedbe, szívedbe! Hey! Szívedbe, szívedbe! Szívedbe, szívedbe! Hova? Szívedbe, igen, oda költözöl! Szívedbe, szívedbe! Szívedbe, szívedbe! Szívedbe, szívedbe! Szívedbe, utoljára, hogy? Szívedbe, szívedbe! Hova, hova, hova? Szívedbe, szívedbe! Szívedbe, szívedbe! Igen, a szívedbe költözöl, gyerünk! Szívedbe, szívedbe! Szívedbe, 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 szívedbe költözött. Köszönjük szépen, keresztkérdés, hallottátok. DJ Dupla V, Mészáros Zsönyvire, Kübler Dani, köszönjük, hogy itt lehettünk, megtiszteltek, lájkoljatok. Sziasztok! Thank you.
Szép jó estét! Sziasztok! Sztyú vagyok, és Jonathan. A Sztyú 33-ból. Sok szeretettel küldjük mindenkinek ezt a dalt. Játszadoztam, de veszítettem, mire ráébredtem. Szép cipőm volt, szép ruhám, szép nőm és sármos pofám. Hidd el, ennél sokkal több kell. Pénz is kevés, a szerelem se elég. A szívem tudja jól, hogy kell még valaki más. Hogy kell még valaki más. Élni vágyom, fellélegezni. Tűzben égni, s megérkezni. Oda, ahova tartozom. Szívembe költözött. Nagyon szépen köszönjük. Listen to me, I could stand up for you when you should be better. Don't be afraid to choose. Hear me, you come to be near me, to be more like you. Be less like me, it's inner than my mind. From depths are enough. You can't give me life. Put me down. I want to rise. I want to shine, I want to shine.
love becomes a lie. Love becomes a lie. Love becomes a lie. Love becomes a lie. Trying not to break under the lies. Someday I lose my chance. My time's running out. Trying not to break under the lies. Someday I lose my chance. I know what's right. I can feel it now. Nagyon szépen köszönjük. Have my life. You'd now fall this way. You'd all remember me. Now I'm burning out. I was happy. I'm giving up the urge to sometime leave you. I'm giving up the urge to sometime leave you. Oh, oh, oh. I need you. I reach you. I'm giving up the urge to sometime leave you. I'm giving up the urge to sometime leave you. Oh, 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 I need you, I reach you. Run from this town, never look in your eyes. This is not my time. Leave it now. Giving up the urge to sometime leave you. Giving up the urge to sometime leave you. Oh, oh, oh. I need you, I reach you. Giving up the urge. Giving up the urge to sometime leave you. Oh, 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 I need you, I reach you. Nagyon szépen köszönjük. És akkor az utolsó dal. Az érdekessége, hogy tegnap előtt
csináltuk Fis barátommal. Úgyhogy fogadjátok sok-sok-sok-sok szeretettel. Tegnap debütált, ma itt újra. Aztán majd visszük tovább. Where is the faultless way? Who can help to stay? How can we rise? Deal with my mistakes. What if I can deny? Go in time. You wanna go there? A place where we can go. We fight with ourselves. We destroy all the fears. But who can find a faithful friend? Who can? We dream about a life. Think the ways have died. But who can say I'm pure and free? Who can? Nagyon szépen köszönjük. Kedves holland szurkoló bajnok Jonatán. Én Stu voltam, nagyon szépen köszönjük a lehetőséget Bandinam, Sissinek és nektek, hogy itt voltatok. További kellemes szórakozás. Estét. Halló, halló, halló. Szép estét kívánok. Az én nevem Johnny K. Palmer, és most érkeztünk meg ahhoz a ponthoz, ahol fel kell állni. Eddig lehet üléskoncert volt, de én nem csinálok üléskoncerteket. Jó. Na, az első dalom címe, ez egy saját dal, és a címe az Breakaway. És ezt az egy szót szeretném, hogy ti is énekeljétek velem, jó? Csinálunk egy ilyen kis a cappella soundcheck-et. Break away! Na ennyit, ezt kell csinálni. Zseniális! És már rögtön mindenki jobban érzi magát, mert felálltunk, és aktívak vagyunk, és részt veszünk, és nem csak ülünk, és nézünk. Jó? Na, akkor próbáljuk. I came break away. Now you're gone and I can't break away. Set me free 'cause I can't break away. From your love, love, love. Jó, és ezt a végén ezt is ismételjük.
Love, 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 your love, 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 your. Yeah. And jó, jó, hát kezdjük, hát hogyha kezdjük, akkor ne állítson le. Meg volt a próba. Akkor. Ne ugrass rá, hogyha már elkezdted, akkor csináljuk. Jó. And I can't break away. Now you're gone and I can't break away from your love. Today I took your picture off the wall, yeah. But when I close my eyes, it's still you I see. And Lord knows I tried to forget it all, but it's all no use, 'cause we were meant to be. Hey, and I know you're moving on, but right now I don't feel that strong, and I keep falling back to love, yeah. And I can't break away. Now you're gone, and I can't break away from your love, yeah, yeah. No, I can't break away. Set me free, 'cause I can't break away from your love, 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 love. Yeah, I tried so hard not to let it show. Stop, hey, hey. So I hide away, I'm playing masquerade, and I wish I could stop and let it go. Come on. But it's all no use, 'cause we were meant to be. Hey, and I know you're moving on, but right now I don't feel that strong, and I keep falling into love and back to love. And I can't break away, break away. Now you're gone and I can't break away from your love. Hol vannak a kezek? Gyerünk fel, mindenki integet! Come on! Mindenki integet! Szóviba már megtanultok, ezt mindenki tudja. Come on! Hey! Hey! From your love, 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 love. Your love, love, love. Gyerünk! Your love, love, love. I know you're moving on, but right now I don't feel that strong, and I keep falling into love, back to love. And I can't break away, break away. Now you're gone and I can't break away from your love. Yeah, yeah. No, I can't break away, break away. Set me free, 'cause I can't break away from your love, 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 love. Your love, love, love. Your love, love, love. Your love, love, love. Love, love, love. Love, love, love. Your love, love, love. Köszönöm szépen. Breakaway. Én nagyon élvezem, amit csinálok a színpadon itt, és nagyon szeretem a zenét, és nagyon áldott vagyok, hogy ez lehet a munkám, és hogy ebből élhetek. Viszont nem mindig buli, és nem mindig jó. Van, amikor nehéz, és a zenéből, amikor él az ember, akkor nem kapja a hó végén mindig a csekket, hanem projektről projektre kell élni. És voltak olyan időszakok az életemben, hogy nem volt elég pénzem, hogy vegyek WC papírt és zsemlét, szóval ilyen alapvető dolgok, és így nagyon frusztráló tud lenni néha ez a zeneipar, hogyha ebben
dolgozol, és egy ilyen pillanatban, amikor nagyon frusztrált voltam, így hoztam egy döntést, hogy jó, most egy rossz helyzetben vagyok, és nagyon rosszul néz ki minden, és én mit fogok csinálni ezzel a helyzettel? És én úgy döntöttem, hogy én fogom ezt a helyzetet, és ebből a helyzetből valami jót csinálok. Írok egy dalt a frusztrációmról, írok egy dalt a kétségbe és esésemről, és valami szépet fogok ebből teremteni. Most nem tudom, hogy sikerült-e már a szöveget. Sikerült? Yeah, mert ennek fontos szövege van. Ez egy nagyon fontos dal számomra, egy nagyon mély ponton írtam ezt. Viszont egy nagyon erős üzenete van. A dal címe Frustrated. Oké, kezdjük el. You know, life's not always easy. Sometimes it's hard. But you gotta look on the bright side of things. Even though sometimes you feel like you're stuck in a rat race. Sometimes I'm frustrated. I'm stuck in a moment, feel like I ain't going nowhere. So frustrated. I'm running in a rat race, nothing ever seems to change. I'm frustrated. I'm stuck in a moment, feel like I ain't going nowhere. Nowhere, yeah. Everything feels the same, same like you fell yesterday. On my way to work, got bills to pay. Looking out the window, it's a cloudy day. Except for the sun ray piercing through the gray sky. I don't know why, but somehow I just can't get motivated. Thinking too much done driving me crazy. Yeah, I gotta switch it up. See, I gotta try. And I don't know why. Cause it's been like this way too long. I don't like this and I don't feel strong anymore. I ain't got the willpower to move on, but I know I gotta fight. Can't somebody help me out? Cause sometimes I'm frustrated. I'm stuck in a moment, feel like I ain't going nowhere. So frustrated. I'm running in a rat race, nothing ever seems to change. I'm frustrated. I'm stuck in a moment, feel like I ain't going nowhere, nowhere, yeah. Everything feels the same. Sometimes I feel down, yeah. Every day, yeah. Everything feels the same. Round and around it goes. Every day's the same like it was before. And I don't really know any more than what I see. And I'm trying to be optimistic, but all I can see is the statistics. And they telling me that it's getting harder. What didn't work yesterday ain't gonna work tomorrow. No, see I gotta to get my mind to something else. But I know it's gotta end. Cause it's been like this way too long. I don't like this and I don't feel strong anymore. I ain't got the willpower to move on, but I know I gotta fight. Can't somebody help me out? Cause sometimes I'm frustrated. Stuck in a moment, feel like I ain't going nowhere. So frustrated. I'm running in my rat race, nothing ever seems to change. I'm frustrated. I'm stuck in a moment, feel like I ain't going nowhere, nowhere, yeah. Everything feels the same, everything's gonna be okay. I know I ain't going under today, but all I see is the bad weather. Can't believe tomorrow's gonna be better. And usually I ain't this down, but sometimes I wish life wasn't so hard. I know there's gonna be a way out, but sometimes I feel it down and it's so hard. I'm frustrated. Sometimes I feel down too. So frustrated. Sometimes I don't feel strong. Hey, I'm frustrated. I got hope to make it better. I got hope to make it better. Even though everything feels the same. I'm frustrated. Sometimes I feel down, down, down. So frustrated. Sometimes I don't feel strong, no. I'm frustrated. I got hope to make it
better, hope to make it better, even though everything feels the same. Frustrated. A következő dalt lehetne ebbe a formába, de szerintem egy páran ismeritek, úgyhogy énekeljük együtt. Kezdjük. I could sing of your love forever. I could sing of your I could sing of your love forever. I could sing of your love, yeah. Over the mountains and the sea, a river runs with love for me, and I will open up my heart and let the healer set me free. I'm willing to be in your truth, and I will daily lift my hands, 'cause I will always sing of when your love came down. Sing with me. I could sing of your, yeah. I could sing of your, oh, sing with me. Sing, I could sing of your, yeah. I could sing of your love. You be the maker of eternity plus. You be the maker of dust. You took that dust that made us, and still we hurt you, desert you. Ain't doing what you want us to, and still you ain't coming with grudges. Instead you're coming with mad love for others. I know, wouldn't do it like you do. If I was in your shoe, I probably wouldn't do the same to you. I'm unjust and you're true, I can't understand what you did for me now. Makes me wanna shout, it makes me wanna cry, makes me wanna laugh out loud, and I wanna testify, I feel like I could fly. And I think I'm gonna start right here. I wanna sing about your love right here, yeah. Wanna sing about your love right here. I wanna sing about your love. I could sing of your, oh, I could sing of your. Come on, come on, no, no. I could sing of your, yeah. Yes, I could sing of your love. And oh, I feel like dancing, dancing, come on. It's foolishness, I know, yeah. But when the world has seen your light, they will dance with joy, like we're dancing now. Sing of your love forever. I could sing of your love. Yeah, I could sing of your love. Your love. I could sing of your love. I wanna sing of your love. I wanna sing of your love. I wanna sing of your love forever, yeah. I could sing of your love. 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 I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Sing with me. I could sing of your love forever. I could sing of your. I could sing of your love forever. I could sing of. I could sing of your love forever. Mindig csak rólad él. Mindig csak.
csak rólad. Köszönöm. All right. Köszönöm. Ezzel megérkeztünk az utolsó dalomhoz. Múltkor, amikor itt felléptem, akkor a pont aktuális dalomhoz forgattunk egy videóklipet, a dal címe Can't Get Over, és az ilyen 2 éve volt, jó rég léptem itt fel, és azóta forgattunk egy másik klipet, a Breakaway című dalomhoz New Yorkban, és most megint van egy aktuális rádió dalom, a Light Years című dal, amit Dukai Reginával éneklek együtt, és ehhez most fogunk a hetekben videóklipet forgatni, úgyhogy megint videóklipes tájban jöttem el. Ez a Vadi új dalom. Magyarországon nem nagyon léptem fel ezzel még, úgyhogy ez is egyfajta premier lesz. Kint van a dal szöveg, lehet énekelni, lehet táncolni, nem is akarok így ehhez sokkal többet mondani, kezdjük el. Light Years. All right. Put your hands up. Come on, come on, hey. All my troubles far away like. All my troubles far away, eh, eh. All my troubles far away like light years. Feeling all right, yeah, yeah. It's a good life, yeah, yeah. And this is our time, yeah. So put your hands high, let me see you clap. Come on, you can do this. Hey, red and yellow, black and white. Everybody hit a party on the same side, right? So come together, don't divide. It's all about the love, try and swallow in your pride. You ain't got nothing to hide. No agenda, we just tryna have a good time. I'm getting ready for the ride. If you wanna come, then you better hold tight. You and I. Most dupla tempo. We're stars in the purple sky. Come on. We're free tonight. Do or die. We'll never know if we don't try. So let's dive. Come on, let's dive. All my troubles far away like light years. All my troubles far away, eh, eh. All my troubles far away like light years. Like years, light years. All my troubles far away like light years. All my troubles far away, eh, eh. All my troubles far away like light years. Like light years. Come on, get down. Like light years. Black and white. Everybody here to party on the same side. Don't divide. It's all about the love. Try swallowing ya. We got nothing to hide. No agenda. We just tryna have a good time. I'm getting ready for the ride. If you wanna come, then you better hold tight. Come on. A million stars in the purple sky. Dupla tempo tops. We're free tonight. Do or die. No holding back. We'll never know. We'll never know. Let's dive in. Come on. Hey. All my troubles far away like light years. All my troubles far away. Eh, eh. All my troubles far away like light years. Like light years. Light years. All my troubles far away like light years. All my troubles far away. Eh, eh. All my troubles far away like light years. Like light years. We're breaking out like light years. Hey, come on. All my troubles far away like light years. All my troubles far away, eh, eh. All my troubles far away like light years. Like light years. All my troubles far away like light years. All my troubles far away, eh, eh. All my troubles far away like light years. Like light years. Köszönöm szépen. Johnny Palmer voltam. Köszönöm, hogy itt láttam.
Hát elkezdődött a 6 órás vasárnap este, éveztétek az elsőt. Köszönjük minden előadónak, nagy szerek voltatok. If you need translation, Gabi is waiting for you on the backside, and she will help you how can you listen to our service. Egy pár bejelenteni valót szeretnék elmondani, és utána pedig a vendégtanítókat felkonferálnám. Kérlek, legyetek kegyelmesek a mai nappal is, meg a következő hetekben is, mert szeretnénk egy kávézót csinálni, de még soha nem csináltunk ilyet, ez lesz az első, és biztos lesz sok-sok gyerekbetegség, és ha lehet kérni, akkor inkább segítsetek, mint kritizáljatok, jó? Megígéritek? Mert azért csináljuk az egészet, hogy lehessen egy tér, ahol megismerhetjük egymást, játszhatunk, beszélgethetünk, és szeretetben együtt lehetünk. És hát én egy kicsit izgulok, most őszintén elmondom, de tele vagyok izgalommal is, úgyhogy biztos nagyon jó lesz. Ha legalább olyan jó lesz, mint a dicsőítés rész volt, akkor nagyon-nagyon jó lesz, igaz? Jó. Bejelenteni valókkal kapcsolatban pedig, tehát innentől kezdve minden vasárnap este 6-kor kezdünk, úgyhogy aki esetleg fél hétre, hétre szokott jönni, vagy fél nyolcra, az kicsit nehéz 6-ra ideérni. Hát akkor sok erőt hozzá. Ezen a hétvégén volt egy önkéntes találkozó a Croissant Fesztivál miatt, ahol sok gyülekezetbe jöttek önkéntesek, és több alkalommal is találkoztunk a tegnapi nap folyamán. És egy csodálatos fesztivál lesz ez a Croissant Fesztivál. Azt gondolom, hogy Istennek egy nagyszerű jelenlétében, egy igazi örömben, igazi tisztaságban, valami egészen különleges élményben lesz részünk. És már többször hirdettem, hogy ez számomra mennyire fontos, és szeretném, hogyha nektek is fontos lenne. És nem azért, mert ez a 10 000 forint, ez nekem nagyon kell, mert nem én fogok abba autót venni, mert azt az úrad ingyen, de hogy a lényeg az, hogy nektek lesz jó. Mert ez miattatok lesz jó. És az a drága úriember, akit ma felkonferálnék, mint vendégtanítót, ő a saját költségén eljött. Egy nagyon elfoglalt emberről beszélünk, aki járja a világot. Egy nagyon sikeres üzletember, amellett, hogy pásztor, és nekem egy igen kedves barátom. És eljött, mert az Úr a szívére helyezte, hogy bátorítson, vigasztaljon, és örömet adjon nekünk ezekben a napokban. És el kell mondjam, hogy én olyan sok áldást kaptam tőle, és rajta keresztül az Úrtól, hogy ha ma már nem mondana semmit, már akkor sem tudnék aludni az örömtől. De megígérte nekem, hogy ő is olyan lesz, mint az Úr, hogy a végére hagyja a legjobb bort. Úgyhogy szeretném nektek bemutatni Kész Buszt, aki a nemzetközi keresztény világban a szeretett pásztoraként van apostrofálva, aki először van itt Magyarországon, és nagyon-nagyon örülök, hogy itt van. És szeretném megkérni, hogy mindezt, amit az Úr a szívére helyezett, azt hagyja itt, és legyen egy igazi áldásunk vele és rajta keresztül. És fogadjátok szeretettel. Oké, mag ik deze, is deze ook los? Ugye levehetem ezt a mikrofon? Ja, zo is het veel beter. Ik maar job. Goedenavond. Jó estét. Weet je, we kregen net een WhatsAppje op mijn iPhone. Tudjátok, nemrég kaptam egy WhatsApp üzenetet. Dat onze vrienden van de huiskerk op dit moment. Ez az otthoni gyülekezetünkből volt néhány baráttól. Live meekijken. Akik élőben nézdik ezt az alkalmat. Daar is de camera.
És ott van a kamera. Zwaan jullie even mee naar mijn vrienden, even gaan staan, die even zwaaien. Die segítettek integetni a barátaimnak. Nederland, hallo. Sziasztok. Oké, dank jullie wel. Oké, köszi szépen. Ik hou nou al van jullie. Nagyon szeretlek titeket már most. Ik vind het zo leuk om hier te zijn. Annyira örülök, hogy itt lehetek veletek. Want ik heb een boodschap voor jou. Azért, mert egy üzenetem van számodra is. Weet je wat mijn boodschap voor jou is? Tudod, hogy mi az üzenetem számodra? Dat Jezus jou helemaal ziet zitten. Az, hogy Jézus nagyon bír téged. Ongeacht wat je gedaan hebt. Attól függetlenül, hogy mi az, amit tettél. Ongeacht wat je nog zal doen. Attól függetlenül, hogy mi az, amit ezután esetleg tennél. Het feit dat je hier bent. A tény, hogy itt vagy. En dat je hoort dat Jezus alleen liefde is. En dat je? Dat je hoort dat Jezus alleen liefde is. És az, hogy hallod, hogy Jézus egyedül a szeretet. Van nu af heb je levenslang. Gondoskodik arról, hogy minden rendben legyen ezután. Je komt namelijk nooit meer van hem af. Soha többé nem szabadultok már meg Jézustól. Ik vind het een beetje raar dat ik uit Nederland. Kicsit furcsának tartom, hogy én Hollandiából. Een pastor van verschillende kerken in Nederland. Hollandiának különböző gyülekezeteiben pásztorolok. Tegen jullie mag gaan zeggen. Mégis itt nektek elmondhatom. Dat je een geheime lover hebt. Azt, hogy van egy titkos csodálótok, szerelmesetek. Daar is iemand die jou al kende voordat je geboren was. Van valaki, aki ismert téged, mielőtt megszülettél volna. Hij zag je al toen je in de moederschoot geboren werd. Már akkor látott téged, mielőtt megszülettél volna, és az anyaméhben voltál. Toen je daar gemaakt werd, zag hij jou al. Amikor ott voltál, ő már akkor látott téged. Maar ik heb ook een probleem, ik heb een issue. De van egy nehéz dolog az életemben. En dat issue is, zal ik het vertellen? Ik ben een beetje verslaafd. Az pedig, megosztam veletek, van egy kis függőségem. Al mijn preekgeld wat ik ontvang als ik in andere kerken preek. Bárhol is beszélek, és bármilyen prédikációt hallgatok. Gaat helemaal op aan mijn verslaving. Nagyon sokszor a függőségről beszél. Kunnen we geheimje bewaren dat jullie niet in Nederland ziet het. Oh. Megtennétek azt, hogy nem adjátok tovább. Hollandia is nézi most az adást. Ik zeg het toch wat ik heb. Na mindegy, csak elmondom. Ik ben verslaafd aan lezen. Olvasásfüggő vagyok. Elke keer als er een boek uitkomt. Bármikor, hogyha kijön egy új könyv. En wat gaat over de liefde van Jezus. És ez Jézus szeretetéről szól. Dan koop ik het. Akkor én mindig megveszem. Al mijn tijd gebruik ik ook om te lezen. És minden szabadidőmet arra használom, hogy olvassak. Ja, ik weet dat Nederland in de voetbal zit. Gisteravond hebben gekeken. Maar normaal kijk ik niet naar voetbal. Tudom, tegnap este volt egy kis szabadidőm, és akkor a holland foci meccset megnéztem, de általában nem szoktam focit nézni. En toen een goede vriend bij mij op bezoek kwam, en ik heb natuurlijk een heel groot scherm, dat hebben mijn jongens ooit voor me gekocht, zo, van hier tot hier. Otthon van egy óriási szélesvásznú tévém, és amikor eljött egy barátom. Toen had ik zo lang niet gekeken, de batterijen op waren van de afstandsbediening. Akkor nem néztünk barátommal együtt tévét, azért, mert kiürült az elem a távirányítóból. Weet je, heel vaak ga ik voor de tv zitten, en dan denk ik, wanneer gaat het nou leuk worden? Nagyon sokszor, amikor a tévé előtt ülök, arra gondolok, hogy és mikor lesz valami jó dolog benne. Maar heel vaak wordt het helemaal niet leuk. De általában ebből nem sül ki semmi jó. Vroeger keek ik, omdat ik een diepe pijn had. Régebben azért néztem tévét, mert volt egy mély fájdalom az életemben. Ik moest muziek horen, of ik moest de radio horen, of ik moest tv kijken. Folyamatosan hallgatnom kellett a zenét, néznem kellett a tévét. Omdat ik één pijn had. Azért, mert volt egy nagy fájdalom az életemben. En dat was hier. És az pedig itt volt. En hier voelde ik... És itt azt éreztem, dat ik niet goed genoeg was. Hogy nem vagyok elég jó. Ja, hier wist ik het wel. Succesvol in zaken. En weet je, en 52 weken in het jaar sprak ik in kerken. A fejemben tudtam, hogy igazából jó életem van, és nagyon sikeres voltam az üzletemben. Sokat utaztam, minden rendben volt. Maar als een juffrouw van de kinderkerk tegen mij zei, je hebt 10 minuten te lang gesproken, dan was ik diep en diep beledigd. De mégis egyszer, amikor fiatalok között szolgáltam, és azt mondta a szolgálatvezető, hogy 10 perccel tovább beszéltél, mint kellett volna, akkor teljesen összetörtem. Dan ging je de kerk uit en ik zei, daar kom ik nooit meer. Kimentem a templomból, és azt mondtam, hogy de soha többet nem jövök. Ik was zo'n verwonde man. Annyira megsérült ember voltam. Dat ik ook geen relaties kon houden. Hogy nem tudtam mit kezdeni a kapcsolatokkal. Ik weet niet of je wel eens van de persoonlijkheidsstoornis narcist gehoord hebt. Nem tudom, hogy hallottatok már a narcizmus személyiségzavarról. Dat was ik. Én ilyen voltam. Mijn zaak ging bijna failliet. Az üzletem, a cégem az majdnem csődbe ment. In 2004 ging mijn vrouw weg. 2004-ben elhagyott a feleségem. En ik bleef met een paar kinderen achter. És a gyermekeimmel egyedül otthon maradtam. En toen vroeg eens iemand, Kees, kan je me misschien vertellen wanneer het misgegaan is? Egyszer megkérdezte tőlem valaki, hogy Kész, el tudod mondani, hogy mikor romlott el ez az egész? Weet je wat ik zei? Tudjátok, hogy mit válaszoltam neki? Het was al mis voor ik begon.
már elromlott, mielőtt elkezdtem volna. Már akkor rossz volt, amikor elindult. En twee weken geleden, dus ik ben dus nu eigenlijk happy single. Yeah. Ik ben nu eigenlijk happy single. És most én boldog vagyok, hogy egyedül vagyok. En 14 dagen geleden had ik een date. De két héttel ezelőtt történt valami. En er was een leuke vrouw en die zat tegenover mij in een leuk restaurantje. Egy étteremben egy nagyon csinos hölgy ült velem szemben. En ze zei tegen mij, Kees, denk jij dat je mij gelukkig kan maken? És ez a hölgy azt kérdezte tőlem, hogy Kész, úgy gondolod, hogy én boldoggá tudlak tenni téged? Ik zei nee. Azt mondtam, hogy nem. Maar Kees, denk jij misschien dat ik jou gelukkig kan maken? De Kees, úgy gondolod, hogy mi egymást esetleg boldoggá tudjuk tenni? Ik zei nee. Azt mondtam, nem. Ze heel teleurgesteld keek ze voor zich uit. Nagyon csalódottan nézett. Ik zei, jij kan mij niet gelukkig maken, want ik ben al gelukkig. Azt mondtam neki, hogy te nem tudsz engem boldoggá tenni, mert én már boldog vagyok. Weet je, mensen die lang getrouwd zijn, ik ben 38 jaar getrouwd geweest. Tudjátok, sokan vannak, akiknek hosszú házasságuk van, én is 38 évig voltam házas. Weet je dat je partner niet kan fixen? Tudjátok, hogy ti nem tudjátok helyrehozni házastársatokat? Je kan ook niet eens jezelf fixen. Még saját magatokat sem tudjátok helyrehozni. Weet je, ik zit ook op fitness, hè? Ik druk me 80 keer op, weet je, op push-ups. Szoktam néha edzeni járni, és 80 fekvőtámaszt tudok nyomni. 80 keer. 80-at. In 8 weken. In 8 weken? In 8 weken, ja. Van de tijd dat je begon met. 80 keer, maar dat verdeel ik over 8 weken. 8 heet alles. Grapje. 80. nee, geen 80 keer per dag. Nou, één nap neem ik dan 80. Dat is een grapje, hè? Maar ze doet het goed, hè? Ze vertaalt goed, hè? Jo, voor die doe je. Ja, applausje, hè, voor haar, hè? Wow. Wow. Weet je, zij spreekt ook nog vloeiend Nederlands, hè? Tud jij toch dat Tomács hollandul is best wel? Ja, echt heel gaaf. Ben blij met jou. Dank je. Ik ben ook heel blij met jou. Oké. We zeiden even dat we blij met elkaar waren. Jo, azt mondtuk, hogy nagyon örülünk egymásnak. Weet je, er was iemand. Brennan Manning, dat is een priester in Amerika, is dat intussen overleden. Volt egy amerikai lelkész, aki már azóta meghalt, Brandon Manningnek hívták. En hij hoorde dat zijn moeder steeds tegen een tante zei. És ő hallotta, hogy a rokonai azt mondják egymásnak. Je krijgt niet altijd van God wat je verlangt. Nem mindig kapod meg Istentől azt, amire vágysz. En elke keer als de tante op bezoek wordt, zei ze weer, je krijgt niet altijd van God wat je verlangt. És mindig, amikor a nagynéni meglátogatta őket, akkor mindig ezt hallott, hogy nem mindig kapod meg Istentől azt, amire vágysz. En hij zei tegen zijn moeder, of tegen zijn tante, wat bedoelt mijn moeder daar toch mee? És megkérdezte az anyukáját, hogy de mire gondol ilyenkor a nagynéni? En toen zei zijn tante, ze had eigenlijk liever een meisje gewild, en jij bent een jongen. Hát, tudod igazából azt, hogy a szüleid egy lányra vágytak, te pedig fiúként születtél. Hij was super intelligent, is naar de universiteit gegaan. Nagyon intelligens személy volt, egyetemre is járt. Maar hij wist niet hoe hij zijn pijn moest bedekken. De nem tudta, hogy hogyan kezelje ezt a fájdalmát. Hij is verslaafd geraakt aan alcohol. Alcoholfüggő lett. Eerst stiekem. Először titokban csinálta. En toen op een gegeven moment dronk hij zoveel. Utána pedig annyira sokat ivott. Dat hij uit de school geschopt werd. Hogy kirúgták az iskolából. En dat hij met hun vriend onder de brug zat bij de daklozen. És aztán a híd alatt kötött ki barátaival, hajléktalanul. En op een nacht, het was winter. Egy téli éjszakán. Lag hij onder de brug samen met die vriend. Ott volt a barátaival együtt a híd alatt. En ze hadden behoorlijk wat alcohol op. És már akkor elég sokat ittak. En hij werd 's morgens wakker. Reggel felkelt. En hij keek naar zijn voeten. Ránézett a lábára. En hij zegt, hey, zegt hij tegen zijn vriend. Hey, ze hebben vannacht mijn schoenen gestolen. És azt mondta, hogy, oh, nézzétek, ellopták a cipőmet. Hij zegt, en het heeft vannacht gevroren. Ze hadden wel bevroren kunnen worden. És éjszaka meg is fagyhattak volna. En hij keek naar de voeten van zijn vriend. És megnézte a barátjának a lábát. En daar waren zijn schoenen. És megtalálta a saját cipőjét. Hij zegt, ben je echt mijn vriend? Azt mondta, tényleg a barátom vagy? Ja, zegt hij, ik ben echt jouw vriend. Azt mondja, igen, tényleg a barátod vagyok. Hij zegt, hou je van mij? Akkor megkérdezte, hogy szeretsz engem? Ik bedoel, waarom heb je mijn schoenen gestolen vannacht? Miért loptad el ma éjszaka a cipőmet? Hij zegt, ja, ik geef echt om je, Brandon. Nagyon törődöm veled, fontos vagy nekem, Brandon. Hij zegt, hou je echt van mij? Újra megkérdezte, tényleg, szeretsz engem? We liggen al een jaar lang onder die brug hier en we deden samen altijd het alcohol.
De hát egy éve élünk már itt a híd alatt, és mindig megosztunk mindent, és az alkoholt is. Hij zegt, dan heb ik één vraag voor je. Azt mondja erre, hogy de akkor van egy kérdésem számodra. Als je echt mijn vriend bent en je houdt van mij. Hogyha tényleg barátom vagy és szeretsz engem. Wat is mijn grootste pijn? Akkor mondd meg, mi a legnagyobb fájdalmam? Ha, en ze ging zeggen, ja, hoe zou ik dat nou moeten weten? Oh, honnan tudjam én azt? En toen zei hij, dan hou je niet van mij. Akkor nem is szeretsz engem. Weet je, als jij een pijn hebt van ik ben niet goed genoeg. Doordat je een meisje had moeten zijn of je had een jongen moeten zijn. Hogyha van valami fájdalom az életetekben, az, hogy a szüleitek lányt vártak és fiúként születtetek, vagy bármi mély fájdalom. Of je ouders waren gewoon niet blij met je. Vagy egyszerűen, hogy a szüleitek nem örültek nektek. Of ze hadden het veel te druk met voor de zaak zorgen. Vagy hogy túl elfoglaltak voltak, az üzleti dolgokkal foglalkoztak. Dan heb je een diepe pijn, heer. Akkor van egy mély fájdalom az életetekben. Die zegt, ik ben niet goed genoeg. Ami azt mondja, hogy én nem vagyok elég jó. Ik had dat ook. Nekem is ez volt. Ik wist ook niet of ik goed genoeg was. Én se tudtam, hogy megfelelek-e, elég jó vagyok-e. Tot op een dag. Addig a pillanatig. Dat ik het evangelie las. Amikor azt olvastam az evangéliumban. En ik las het in het boek Hosea. Hoseás könyvében. En ik wil daar een tekst uit lezen. Amit szeretnék most meg is osztani veletek. En in het boek Hosea, hoofdstuk 6, vers 6 staat: want in liefde heb ik behagen en niet in een slachtoffer. Az van a Hóseás 6. rész 6. versében, hogy mert szeretetet kívánok, és nem áldozatot. Eigenlijk staat er: in liefde heb ik behagen, niet in religie. Valójában az állott, hogy én szeretetet kívánok, és nem vallásosságot. Weet je, Brennan Manning is afgekikt van zijn verslaving. Tudjátok, Brandon Manning megszabadult ettől a függőségétől. En toen werd hij een prediker en over de hele wereld werd hij gevraagd om te komen spreken. És aztán lelkész lett belőle, és az egész világon mindenfelé meghívták. Hij had de grootste vijand in zijn leven overwonnen. Azért, mert legyőzte az életében levő legnagyobb ellenséget. En weet je wat die vijand was? És tudjátok, hogy mi volt a legnagyobb ellenség? Ik ben niet goed genoeg. Az, hogy az az érzés, hogy nem vagyok elég jó. En toen hij later priester werd en in een klooster kwam. És amikor később már lelkész volt, és elment egy kolostorba. Werd hij gebeld door een rijke familie. Felhívta őt egy nagyon gazdag család. En hij zei, vader, ligt op sterven. Hogy az édesapám éppen most haldoklik. En dat hij nooit in de kerk komt. És soha nem megy el a templomba. Wil de pastoor niet komen met het heilige oliesel. Wil de pastoor niet komen met het sacrament van het oliesel. És ezért nem is akar eljönni a lelkész, ezért, hogy az utolsó kenetet feladja. Zou misschien een van de paters van het klooster wel willen komen? Lehetséges lenne az, hogy egy atya a kolostorból eljöjjön és ezt megtegye. En Brennan Manning ging naar die man toe. Akkor elment Brennan Manning ehhez a családhoz. Hij zegt, meneer, ik ben gebeld door uw familie om bij u even te komen. Azt mondta, hogy uram, azért hívott fel a családja, hogy eljöjjek meglátogatni önt. Weet u hoe ziek u bent? Tudom, hogy mennyire beteg ön. Ja, zegt die man, nog een paar dagen en ga ik sterven. Igen, tudom, én is egy pár nap múlva meg fogok halni. Ik ben opgegeven door de artsen. Már feladtak engem az orvosok. En er is verder niemand meer van mijn familie die naar me omziet. És nincs senki a családban, aki gondoskodna rólam. Alleen mijn dochter heeft u gebeld of u even langs wil komen. Csak a lányom, aki önt felhívta, hogy jöjjön, látogasson meg engem. En toen zegt hij, maar krijgt u vaak bezoek? De megkérdezte akkor Brandon, hogy de gyakran jön valaki meglátogatni önt? Nee, zegt hij, ik heb zolang ik ziek ben nog nooit bezoek gehad. Nem, mióta betegen fekszem itthon, senki nem látogatott meg. U pátor bent de eerste. Ön atyám, ön az első ember. Hij zegt, maar waarom staat er dan die stoel naast uw bed? De akkor miért van itt ez a szék az ágya mellett? Hij zegt, als de pijn te erg wordt en de medicijnen helpen niet meer. Azért, mert hogyha nagyon erős lesz a fájdalom, és már a gyógyszerek nem segítenek. Dan leg ik mijn hand op die stoel. Akkor leteszem a kezem erre a székre. En daar zit Jezus. És ott ül Jézus. En dan is de pijn te dragen. En dan is de pijn te dragen. És akkor elviselhető a fájdalom. Brennan Manning was erg onder de indruk van wat deze man gezegd had. Nagyon a hatása alá került Brandon Manning ennek. Ik geef u het sacrament van de sterven en ik kan verder niets voor u doen. És azt mondta, hogy uram, én az utolsó sákramentumot kiszolgáltathatom, de ennél többet nem tudok tenni. Maar tussen Jezus en u is het goed. Azért, mert minden rendben van Jézus is ön között. Een beetje lachend, zei de man, maar dat vindt meneer pastoor niet. Tudjátok, akkor elnevette magát ez a férfi, és azt mondta, hogy de hát a lelkészeim nem ezt mondják. Brennan Manning nam afscheid en ging naar die dochter toe.
Akkor búcsút vetek egymástól, és elment Brandon Manning az orvoshoz. En hij zei tegen die dochter, als je vader overlijdt, wil je me dan een belletje geven, zodat ik het even weet. Elment a lányához, és azt mondta, en zei... Geef me even een telefoontje, zodat ik dat weet, als hij overlijdt. Megkérte a lányát arra, hogy hívja fel telefonon akkor, hogyha eltávozott az apukája. Twee dagen later... Két nappal később... Kreeg hij een telefoontje van de dochter. Fel is hívta a lány. Papa is overleden. És azt mondta, hogy apu meghalt. En zegt u, hoe is het verder gegaan? És mi történt ezután? Ja, zegt, ik was er niet bij. Azt mondta a lány, hogy én nem voltam ott, nem hij tudom. Hij is in stilte heen gegaan. Ő egyedül volt. Hij zegt, maar het was wel een beetje vreemd. De mégis volt valami furcsa dolog az egészben. Toen ik in de kamer kwam, amikor toen zag ik... beléptem a szobába, akkor láttam... dat hij met zijn hoofd en zijn handen op de stoel lag. Láttam, hogy a kezeivel és a fejével a székre támaszkodott. Hij wist waar hij met zijn eenzaamheid en pijn naartoe moest. Ő, mert hogy ő tudta, hogy hova kell mennie a fájdalmával. Op het moment dat je alleen bent... abban a pillanatban, amikor egyedül vagy... dan is er Jezus. Ott van veled Jézus. En ook al zien ze jou in jouw kerk niet meer zitten... és akkor is, hogyha nem mindig megy minden rendben a gyülekezetedben. Jézus is veel groter. Jézus sokkal nagyobb. Toen ik gescheiden was. Amikor én elváltam. En mijn vrouw weg was bij mij. És a feleségem elhagyott. Hebben alle kerken, bijna alle kerken in Nederland gezegd, wij hoeven jou niet meer. Akkor Hollandiában majdnem minden gyülekezet azt mondta, hogy rád nincsen szükségünk. En ik had een sticker op mijn hoofd. Mint hogy egy láthatatlan cetli lett volna. Ik ben niet goed genoeg. A homlokomon, hogy nem vagyok elég jó. Ik ben niet goed genoeg. Nem vagyok elég jó. En dan moet ik denken aan Jezus. De ilyenkor Jézusra kell gondolnom. Jézus zei op een dag tegen mij. Jézus azt mondta nekem az egyik nap. En niet een woord van hallo Kees. És nem úgy, hogy hello Kees. Gewoon een woord uit de Bijbel. Egyszerűen a Bibliából. Liefde wil ik en geen religie. Azt mondta, hogy én szeretetet akarok és nem vallásosságot. En dat deed zoveel met mij. Tudjátok, és sokat jelentett nekem. Ga nu afsluiten, maar ga een verhaaltje vertellen over Hosea. Most mindjárt le fogjuk zárni, de szeretnék még egy történetet megosztani veletek Hoseásról. Hosea was in de tijd 700 jaar voor Christus. Hoseás 700 évvel Krisztus előtt élt. En hij was een profeet en hij kreeg van God de opdracht. És azt a feladatot kapta Istentől. En God zei tegen hem, trouw een overspelige vrouw. Azt mondta neki Isten, hogy házasodj meg egy prostituáltal. Hij dacht... overspelige vrouw, maar God, u weet toch dat ik een profeet ben? Micsoda, egy házasságtörő asszonya, uram, Isten, te tudod, hogy én profita vagyok. Hij dacht echt, zou de duivel zijn die dat tegen me gezegd heeft? Ez biztos a sátántól jön, és ő beszélt hozzám. Nee, maar hij hoorde het nog een keer. God zei heel duidelijk tegen hem, Hosea, trouw een overspelige vrouw. En hij zei de naam daarbij, Gomer. Nem, Isten azt mondta, hogy szólt újra, és azt mondta, nem, ez tőlem van, el kell venned egy házasságtörő asszonyt, és még a nevét is elmondta, Gomer. En dat verhaal staat in het boek Hosea. És ez mind le van írva a Hoseás könyvében. Maar ik gebruik de Kees-vertaling, dat is mijn naam, Kees. De elmondom az én saját változatomat, a Kees-változatot. En dat is een beetje anders als het in de Bijbel staat. Az egy picit máshogy van, mint a Bibliában. Maar toen hij deze vrouw moest trouwen en ze drie kinderen kregen... megházasodott ezzel a Gomerrel, sőt, még három gyerekük is lett. Op een dag was die in de keuken. Az egyik nap ott volt a konyhában. En zijn vrouw was er niet. De a felesége viszont nem volt. De kinderen riepen, waar is mama, waar is mama? A gyerekek körbe sétálgattak a házon, és kérdezgették, hogy hol van anyu, hol van anyu? Mama was terug naar haar oude beroep. Gomer visszament a régi foglalkozásához. Ze kon alles van mannen verdragen, behalve liefde. Mindent el tudott viselni a férfiaktól, Gomer, kivéve a szeretetet. Ze zei heel vaak, Hosea, wat moet ik voor je doen? Hij zei niets, ik wil alleen van je houden. Nagyon sokszor azt kérdezte, hogy Hoseás, mit kell érted tennem, mit tegyek érted? Ő azt mondta, semmit, egyszerűen csak fogad el a szeretetem. Maar ze kon zijn liefde niet ontvangen in haar hart, omdat ze zo verwond was. Ő nem tudta elfogadni a szeretetet azért, mert annyira nagy fájdalom volt a szívében. Omdat ze dacht, ik ben niet goed genoeg. Azért, mert azt gondolta magában, hogy nem vagyok elég jó. En hij dacht, waar zal ze zijn? Waar zal ze zijn? Na een dag kwam ze nog niet terug. És Hoseás kereste, vajon hol van, vajon hol van? Már nem, egy napja nem találom. En ineens zei een van die vrienden, weet je waar ze weer naartoe is? És egyszer az egyik barátja azt mondta neki, hogy tudod, hogy hol van a feleséged? Naar de roze buurt, in dat district, waar een pastor of een profeet nooit komt. A piros lámpás negyedben, egy olyan területen, ahova lelkész vagy profita soha nem teszi be a lábát. Maar dan ga ik iets vertellen.
elmondok valamit. Elke man die klopt op de deur van een bordeel is op zoek naar God. Minden egyes férfi, aki a piros lámpás negyed egyik ajtaján kopogtat, szeretetet keres, Istent keresi. Elke man of vrouw die verslaafd is aan eten, drinken of porno is op zoek naar liefde. És minden egyes férfi vagy nő, aki függ ételtől, italtól, akár pornótól, Istent keresi. Want de pijn om te weten dat je niet geliefd is, is te groot. Azért, mert annak a fájdalma, hogy úgy érzi, hogy nem szeretik, túl nagy. En daarom heb je pijnstiller nodig. És ezért van szükség óriási fájdalomcsillapítókra. Hosea die ging naar het roze red light district. Hoseás kiment a piros lámpás negyedbe. En daar hoorde hij van een paar jongens dat er een veiling was en dat er seksslaven verkocht zouden worden. És hallotta a barátaitól, hogy van egy vásár, ahol eladnak szexrabszolgákat. En toen hij daar binnenkwam, was er een groot podium. És amikor oda megérkezett, akkor látta, hogy van egy nagy állvány. En in heel weinig kleren, bijna naakt, zag hij zijn vrouw staan om verkocht te worden. És egyszer csak meglátta a saját feleségét nagyon kevés ruhában, éppen őt akarták eladni. En hij ging naar die veilingmeester en hij zegt, dat is mijn vrouw die hier staat. Elment az árverés vezetőjéhez és azt mondta, hogy az én feleségem, akit el akartok adni. En die man begon te lachen. Ze is van mij, je moet ze kopen. Aki pedig kinevet és azt mondta, hogy ő hozzám tartozik és megvásárolhatod, ha akarod. En ondanks dat ze zijn vrouw was, moest hij ze kopen voor 15 zilverlingen en een paar kilo's gerst. És annak ellenére, hogy a saját feleségéről volt szó, 15 ezüstért és gabonáért kellett megvásárolnia. En vol schaamte stond zijn vrouw daar en ze keek naar Hosea en ze denkt, oh nee. Ott állt Gomer, és látta a férjét, és azt mondta, hogy jaj, nem. En hij zegt, ik heb je vrijgekocht, je bent weer van mij. Hoseás viszont azt mondta, hogy megvásároltalak, újra szabad vagy. En ze ging mee naar huis. És együtt elmentek haza. En ze schaamde zich zo. De a nő úgy szégyelte magát. En toen zegt ze, ik ben echt voor jou niet goed genoeg. És azt mondta, hogy én nem vagyok, tényleg nem vagyok elég jó hozzá. En hij zei, maar Gomer, ik ben zo blij met je. Ik ben verliefd op je, ik ben gek op je. Je bent moeder van mijn drie kinderen. De Gomer, én annyira örülök, hogy itt vagy. Én nagyon szeretlek. Te vagy az én gyermekeimnek az anyukája. Ja, zegt ze, maar ik ben een prostituee. De én prostituált vagyok. En ik kan niet afkicken van dat gedoe wat ik allemaal doe met mannen. És nem tudok megszabadulni azoktól a dolgoktól, amit a férfiakkal teszek. Hij zegt, ik ga het je allemaal vergeven. Azt mondta Hoseás, hogy nem baj, én megbocsátok mindent. Want ik hou van je. Mert szeretlek téged. Weet je, toen ik dat verhaal las, weet je wat ik dacht? Tudjátok, hogy mit gondoltam, amikor ezt a történetet olvastam? Ik ben Gomer. Én vagyok Gomer. Jij bent Gomer. Te is Gomer vagy. En Jezus is op jou gek. Hij is verliefd op je. És Jézus pedig őrülten szeret téged. En jij hebt levenslang. Egész életedben. Jij komt nooit meer van Jezus af. Soha többé nem szabadulsz már meg Jézustól. Hij is zo gek op je. Annyira szeret téged. Als zou je morgen in dat district gaan werken, bij wijze van spreken, is hij nog gek op je. Hogyha holnap elmégy és a munkába megy, még akkor is szeret. En hij zal alles doen. És mindent meg fog tenni. Om jou terug aan zijn hart te brengen. Hogy visszavonzon téged az ő szívéhez. Tegen jou te zeggen, lieve schat. És azt mondja neked, hogy drágaságom. Ik ben gek op jou. Őrülten szeretlek téged. Ik wil je alleen maar lief hebben. Csak szeretni tudlak téged. Gaaf, hè? Ez jó, mi? Geweldig, hè? Óriási. Weet je, God heeft vandaag... Tudjátok, Isten ma... Een mislukte pastor uit Nederland. Egy sikertelen holland lelkész... Laten komen. Elhívott... Om jou te zeggen... Arra, hogy azt mondja neked, wat er ook gebeurd is in jouw leven, hogy bármi történjék is az életedben, bármi történt, Jézus is gek op je. Jézus nagyon bír téged. Je mag alles vergeten wat ik vanavond gezegd heb. Bármit elfelejthettek, amit ma este mondtam nektek. Als je nog maar één ding weet, ha csak egy dolgot megegyeztek, wat zijn liefde betreft, heb je levenslang. Hogyha az ő szeretetéről van szó, akkor egész életetekben szeretni je fog titeket. Je komt nooit meer van hem af. Soha többé nem szabadultok már meg tőle. Amen. Amen. Thank you for the message. Köszönjük a tanítást. A szeretetről szólt ez a tanítás, és én amikor elkezdtem dalokat írni,
dicsőítő dalokkal kezdtem el, és a saját gyülekezetemben a ifi csapatnak írtam dalokat, és ez volt az egyik, az első közül, és a dal címe egyszerűen annyi, hogy szeretlek. És ez egy szerelmes dal, ami Isten felé szól, és szeretnélek kérni titeket, hogy énekeljétek velem. Meg szeretném tanítani. Egyrészt énekeltek itt velem, hogy veled akarok lenni, veled akar, mert téged lehetetlen megunni. Veled akarok lenni, mert téged lehetetlen megunni. Veled akarok lenni, mert téged lehetetlen megunni. Lord, I wanna be with you, 'cause I could never get enough of you. Veled akarok lenni, mert téged lehetetlen megunni. Földnek a teremtője, királyok királya, te vagy az elveszettnek a megmentője, hatalmas uralkodó, te vagy az alfa és omega, kezdet és vég, életadó folyó. És olyan jó veled, igen jó veled, nagyon jó veled, Uram. Ó, igen jó veled, nagyon jó veled, és nincsen más szavam, csak az, hogy szeretlek, imádlak, dicsérlek, téged, Uram, szeretlek, imádlak, dicsérlek, téged, Uram, és veled akarok lenni, veled, mert téged lehetetlen megunni, veled akarok lenni, veled, mert téged lehetetlen megunni. Mert te csodálatos vagy mindenben, és kegyelmed végtelen, gyönyörű, szép és hatalmas Istenem. Jobb dolog, ami történt velem. És ezért mondom, hogy szeretlek, imádlak, dicsérlek, téged, Uram. Szeretlek, imádlak, dicsérlek, téged, Uram, veled akarok lenni, mert téged lehetetlen megunni. Veled akarok lenni, mert téged lehetetlen megunni. Lord, I wanna be with you, 'cause I could never get enough of you. Lord, I wanna be with you, 'cause I could never get enough of you. And every day, Lord, I need more and more of you.
get enough of you. Köszönjük, Jézus. Weet je? Ga lekker even zitten. Nyugodtan üljetek le egy kicsit. Weet je? God had een keer een vergadering met een hele hoop van zijn engelen. Tudjátok, Istennek az angyalai is itt vannak. En hij zei op een gegeven moment: alle mensen vragen zoveel aan me. Waar zou ik me voor hun kunnen verstoppen? És hogyha Isten az angyalait összehívja, ze vragen zoveel aan me, waar kan ik me verstoppen voor hen? Olyan sokat kérnek tőlem gyakran az emberek. Hova tudok elbújni előlük? Ze vragen een nieuwe auto. Kérnek új autót. Ze willen een baan. Új munkahelyet akarnak. Ze zeggen, geef me vrouw terug. Vissza akarják hódítani geef a feleséget. Geef me mijn status terug. Adják vissza a pozíciómat, a státuszomat. Maar ik heb geen liefdes- en intieme relatie met hun. De én arra vágyom, hogy bensőséges kapcsolatom legyen velük. Ik zou zo graag een vriendschap met hun willen hebben, maar ze willen alleen maar dingen van me. Annyira szívesen szeretnék bensőséges kapcsolatot velük, de mindig csak bizonyos dolgokat kérnek tőlem. En hij vraagt aan de Heilige Geest, waar zou ik me kunnen verstoppen? És akkor azt lehetne kérdezni, hogy akkor hova meneküljek? En de vader zegt, misschien op een hele hoge berg. Az atya válaszolhatná azt, hogy Szentlélek elmenekülhetne a hegyekbe. Nee, zegt de Heilige Geest, want daar gaan ze je vinden. Nem, azt mondja a Szentlélek, ott biztos megtalálnának. Misschien heel diep in de zee, waar ze bijna niet kunnen komen. Akkor nagyon mélyen a tenger mélyére, ahova nem tudnak eljutni. Nee, zegt de Heilige Geest, daar kunnen ze ook komen. Nem, oda is eljutnának. En toen opeens een van de engelen. És aztán azt mondta az egyik angyal. Verberg je in de stilte van hun hart, want daar komen ze zelden. Azt mondta az egyik angyal, hogy rejtőzz el a szívük csendességében, mert oda ritkán jönnek. Als jij
heel weinig in je hart komt. Ha te nagyon kevés időt töltesz a saját szíveddel, hogy Jézussal találkozz, dan wil ik je vandaag bemoedigen. Akkor arra szeretnélek bátorítani ma. Laat je geloof 40 centimeter zakken van je hoofd naar je hart. Engedd, hogy a dolgok 40 centit essenek lejjebb a fejedtől a szívedig. En als je dat wilt, als je vanavond echt die diepe, diepe... Ik weet dat jullie zijn allemaal gelovig, hè? Weet je, allemaal klaar. Én tudom, hogy mindannyian nagyon-nagyon mély hívők vagytok, úgyhogy nem foglak titeket ítélni. Maar je verlangt zo naar een liefdesrelatie met hem. De hogyha annyira nagyon-nagyon vágy szerelmes kapcsolatra Istennel. Niet met je hoofd, maar met je hart. Nem a fejeddel, hanem a szívedben. En dan zou ik gewoon zeggen, als je dat wilt. Akkor azt mondom, ha ezt szeretnél. Ga dan nu even staan. Akkor most állj fel. Dan ga ik voor je bidden. És imádkozni fogok érted. Ga gewoon staan. Gewoon nyugodtan van, állj fel. Ik wil gewoon dat die in mijn hart komt. Igen, én szeretném. Álljatok fel. En dan wil ik vragen aan pastor Sissi. És szeretném, hogyha pastor Sissi is kijönne. Om voor jullie te bidden. Hogy imádkozzon értetek. Édesatyánk, hálát adunk Jézus Krisztusért. És köszönjük, hogy ezen a mai napon úgy jöhetünk eléd, mint akik nem akarnak elbújni, hanem megnyitjuk a szívünket. És azt mondjuk, hogy ha oda költözöl, akkor mi oda sokszor elmegyünk. Azért, mert rád várjunk. Soha várgunk utánad. Mert valóban téged keresünk mindenben. De szeretném megtalálni a szívünkben téged. És neked adjuk az életünket. És nem akarunk elmenni sehol máshová. És el akarjuk fogadni a szeretetet. Mert meggyógyítod a szívünket. Mert szabaddá teszel. És most, hogy itt állunk előtted, kérünk, hogy töltsél be minket. Nyugtass meg minket. Vedd a terheinket. Töröld le a könnyeinket. És fújjál ránk a menny leheletével. És emelj föl, hogy lássuk mindezt a szépséget, akik vagyunk te benned. Jézus nevében. Amen. Amen. Uram, gyönyörködöm, ha nézem arcodat, a te szemed nyugszik rajtam, érzem, nagyon szeretsz. Uram, adj új tüzet, a fénye ad ragyogjon, hadd újuljon meg most bennem az első szeretet. Let's sing in English. Oh Lord, you're beautiful. Your face is all I see. And when your eyes are on this child, your grace abounds to me. Oh Lord, oh Lord, please light the fire that once burned, that once burned bright and clear, and replace the lamp of my first love that burns with holy fear. Replace the lamp of my first love that burns with holy fear. Hogy álmod a maró gyönyörű lehet, ha ott állom végre előtte, vagy csak álmodom arról, hogyan lehet egy nap
mikor színre, színre látlak, ma csak álmodom. Csak álmodom arról, hogy mit érzek majd akkor, mikor dicsőséged vár, talán csendbe csodálak, vagy a lábam táncot jár, vajon térdem lehullok, vagy álva nézek rád, hallelujját kiáltom. Vagy elnémul a szám, ha csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Bár ott lennék már, ahol a fiú. Álmodom arról, mikor nem lesz más, csupán boldog, örök imádás. És mit érzek majd akkor, mikor dicsőséget vár, talán csendbe csodálok, vagy a lábam táncot jár, vajon térdemre hullok. Vagy álva nézek rád, hallelujját kiáltom, vagy a... Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Hogy mit érzek majd akkor, dicsőséged vár, talán csendbe csodálok. Vagy a lábam táncot jár, vajon térdemre hullok, vagy álva nézek rád, hallelujját kiáltok, vagy elnémul a szám, ha csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Ma csak álmodom arról. Gyönyörű lehet, ha ott állok, végre előtte, ha csak álmodom arról. Köszönjük azt, hogy valóban álmodhatunk arról, hogy egy napot leszünk veled. Köszönjük addig is, minden nap velünk van, a te féltő szerelmed, hogy akárhol vagyunk és akárkik vagyunk, te szenvedélyesen szeretsz minket, és ez már nem változik. Köszönjük, hogy te ilyen jó vagy hozzánk, és áldunk téged, és imádunk téged, és gyönyörködünk benned, a feltámadt Istenben, aki minket hazavár, mert szeret, Jézus nevében. És mindenki mondja, amen, amen. Köszönjük még egyszer mindenkinek, aki közreműködött. És hát ugye azért kezdünk 6 órakor innentől kezdve, hogy 8-tól a kávézóban igazi közösség lehessen, és hát lesz sok meglepetés, sütemények, játékok, mindenféle, úgyhogy nem menjetek sehova, élvezzétek a közösséget, és ismerjétek meg egymást még jobban. Legyetek áldottak, és még kint találkozunk. Ciao. Ja igen, az előtérben lehet croissant jegyeket vásárolni, és a Kész bácsi is jön majd a croissantra, és... kedvezményes gyülekezeti belépőket tudtok venni, ha még nincsen, a mai nap is ragadjátok meg az alkalmat. Sziasztok!